Na, sztorizom a situt. Hát itt sasódtam egy filmet, gyerekek, amiben csodálatos tengerparti villát mutatta. Azt az asszony olyan elegáncsos volt a filmben, mint Dörömböző Maria Bucsuba. Hallod? A paradicsom szeléshez is magas sarkút húzott. Hát teljes pucparádéba főzött, nem ám úgy, mint én, akin van egy bundabugyi, egy szakadt Mickey Egeres póló, meg egy rózsás nilon otthonka vietnámi papuca. Na, hát én annyira megirigyeltem, hogy esküszöm, elkezdett tikelni a májam. Na mondom, Jolikám, tanálják kifele valamit, hogy csókoljam ki a hajhagymádat te neked. Hát, hogy neked is ilyen csodálatos környezeted legyen, vagy mi. Hát előbb is a kádat megcsináltam jacuzzinak. Kivertem az oldalát. Az Jenniferke gumimatracát így körbehajtogattam, és hogy ne folyjék ki a víz, a résekben ilyen nyilon áruházi szatyrokat tömtem. Anyukát teletömtem babfőzelékkel. A kipufogójához csatlakoztattam a csövet, azt bevezettem a kádba, majd ha elindul a emésztése, lesz hullám is. Na, ezzel kész voltam. Jött a következő feladvány. Hát kilátás, ugye itten sehol egy pálmafa, csak a tyukolat látom, aki nézek a ablakból. Mondom, lebontom a tyukolat, na de a helyére valami csudi szép műalkotás kéne, ugye? Hát törtem a fejem, mert megbotlottam a küszöbbe. Szóval gondolkodtam. Vagy mi? Hát tömjem ki anyukát, az Márcsa Malterba szobornak. Vagy rakjam egy Poznára Kálmán zokniát. Ha nem kéne erőködni, megáll magától. Hát addig spekulíroztam, míg homlokon csókolt a múzsa. Ja, a Muzsa Laci jött át meccset nézni a Kálmából. No, de tényleg kitanáltam, tarhonyából szemenként fölépítettem a milánói skálát. Hát, illetve annak egy tégláját csak. De rájaírtam a műsorfüzetet is. Első előadás, Puccini, egy jó asszony mindent megbocsát. Összegyűjtöttem a leesett várnyútollakat, szép színesre festettem őket, aztán rohangáló tyúkok fenekébe tűztem, mindjárt lett páva is a kertbe. Mondom, bementem jacuzzizni. Belemártottam a habtestemet, anyukát turbóra állítottam, azt vettem ugye egy hatalmas hullámfürdőt. Úriasszám felöltöztem, mint ahogy a filmben láttam, a asszonytól egy ilyen drappólónak a nyakát kivágtam, hogy legyen csecsdekoltázom. Jó, hát egész köldökig kellett, mert... De megérte, minden pénzt megért. A hosszú margarétás szoknyámból olyan minit csináltam, gyerekek, hogyha lehajultam egész a mandulámig be lehetett látni. Mivel úgy nekem nincsen magas szárkum, lefűrészeltem a konyhának a asztalának a lábából, azt ráragasztottam a kis mamacipőmre. Dekótázs, extra mini, tűsárkubát, tipektem ki, töltött káposztát csinálni. Ennek a zsírt sertés Kálmánnak.
Gyerekek, ez a rohadék sarok. Hát többet estem, mint keltem. Elmondhattam, hogy a föld felett járok. Hát így nem lehet főzni, viszont létre nélkül kicseréltem a izzót. Megfogadtam én, hogy soha többé a életbe én nem nézek ilyen himi-humi műsorokat. Kidobtam a francba az összes hóbelebancot, fölvettem a kinyúlt macinacit, megfőztem rendesen, anyukából kihúztam a csövet. A skálát azt nem bontottam le, mert hónap Puccini Tosna című operáját adjak, csumi.